egy olyan videót szeretnék itt feltenni nektek, hogy ugye én vezettem itt a Bartos videók oldalt, én kezdtem el itt vezetni. Most az itt a helyzet, hogy igazából én basztam itt el a dolgot az elején. Mivel magam kérdezni kellett volna titeket, hogy mit szóltok el, hogy vezetem ezt az oldalt. A baj itt ott van, hogy most oké, számítottam rá, hogy lesz, aki támadja az oldalt. Ezzel semmi gond nincs is, de azért észrevettetek, most már itt volt pár feliratkozás, azért felmúlt az idő, és azért most már itt egy páran megnéztétek. Állítom, hogy bizonyos harmadát itt néztétek meg a videóknak. Azért meg kellett volna kérdeznetek, hogy azért ára úgy, de azért mégis mi a célod ezzel a csatornával, vagy bármi, de 21-én kaptam egy ilyen lejelentést, ez nem tudom most mire volt jó. Nem tudom, tényleg. Én elkezdtem vezetni ezt az oldalt, megnézhetitek kb. Igényesebb, mint amit elkezdtek itt néha 5 oldalra feltettetek, 30 videókat feltettetek, ennek semmi értelme nem volt. Én legalább 260 videót feltettem, már fél éve létezett ez a csatorna, most nézzétek meg, itt van a Facebookotok. 10 000-en lájkoltátok azt a szart, és 2012. szeptemberében tettétek ki azt a fost utoljára. Hát itt van. 2012. szeptemberében. Akkor az most mi? Az mi? Ott van 2012 a bejegyzés. Nem tudom, itt látszik-e. Körülbelül ilyenkor tettétek ki a legutolsó bejegyzést. Én legalább normálisan elkezdtem ezt a YouTube-ot vezettem, nem tudom, mivel zavart titeket. Ha meg azt tudom mondani, ne adj Isten, és most nem másokat akarok olcsárolni, de ha ti ebből pénzt kaptatok, az meg gratulálok. Lehet, hogy odaadtátok neki, mert segítettétek, nincs ezzel probléma. De azt, hogy elitatjátok vele, ilyen helyzetben hozzátok, és ott fekszik az áróba, kb. Öntületlenül felveszitek, ebben semmi értelme nincs. Úgyhogy az az igazság, hogy ez meg, hogy én normálisan írtam nektek YouTube-on, és nem voltatok képesek visszaírni. A Facebookon meg oké, hogy itt írtok nekem, de hát ez egy szánalom volt. Én visszaírtam, most vagy cipőöltétek ki, vagy én magamat itt már, én nem tudom mi volt itt, de eleve azt mondjátok, hogy a nevével visszaértem. Hát most én Szabó Tamásnak hívnak, én beírtam nektek Facebookon, igen, én a magam nevébe beszélek, de ti nem tudom kinek a nevébe beszéltek, Bartos hivatalos oldal, ez mi? Én a saját nevembe beszéltem, meg most az ilyen borzsinkunoroknak is mondom, én nekem nem egy masszívan kinnott a YouTube-on, én a saját nevembe beszélek, akkor meg nem tudom, mit vagytok felháborodva, ugyanúgy visszaértek vele, tehát nem tudom mit. Én megmondom őszintén az elején, én 4-5 év óta követtem, amióta elkezdő csinálni a videókat. Én a személyiségét kurvára bírom, kibaszott jó humora van. Sajnos lehet, hogy ő is ugyanolyan senki, mint én vagyok, de ezt bírom benne, hogy egy egyszerű emberre kimondja az igazat mindenre. A politikával mindennel kapcsolatban, ő kimondta az igazat, mindig is ezt szerettem benne. Ennyi volt az egész. Én ezt csak tiszteletből vagy szeretetből kezdtem el csinálni ezt az oldalt. Én értékeltem a videóit. Mondjuk ezeket már nem tudom, hogy most itt is, hogy fekszik az állókba. Én most flagmaságból annyit mondok, én minden videóját láttam, egyedül ezt nem. Mert erre már nem lehet az ember kíváncsi. Az, hogy ő is kifordul magából, az, hogy ott ordít az árokba, ez szánalmas. És az, hogy ma kb. Leitatjátok, meg ti is megmondom őszintén, kb. Akkor tesztek ki videót a YouTube-ra, amikor józanok vagytok. Ennek meg mi értelme van? Kb. Minden órából kitettem, amiket kellett, ami rögtön a legfrissebb videó volt. Legszívesebben azt mondom, írtatok volna egy privát üzenetet, átadom még az oldalt is. Komolyan mindennel, jelszóval, e-mail címmel együtt átadtam volna. Ezt most komolyan mondom. Ki nem szállta volna le. Csak azt mondom, fél éve csinálom, azért van benne munka. 260 videót feltenni. Azt is bevallom, hogy most utóbbi időben kezdtek már mondani, hogy jó lenne alátennéd a linkeket. Kész, alátettem. Most már azt sem mondhatjátok, ott van a link, a ti Facebookotokat tettem elő. Ti ilyeneket írtok, hogy reklámfelületek. Milyen reklámfelület? A ti linketeket basztam ki oda. Meg a ti eredeti YouTube megtegi szarotokat. Nem értem, hogy ez kit mivel zavar. De hát még annyit akarok hozzáfűzni, várjatok, mit akartam még, mert annyi minden van, amit el kéne mondani, de hát a faszomat nem jut minden eszembe. Hát, nem tudom, én igazából most úgy vagyok ez az oldala, nem is tudom, hogy most ennek nincs jó száj, de hogy most ezt vezessem-e, ne. Én ezt elkezdtem vezetni, nem volt ezzel probléma, de
Én nem tudom, most már csalódtam ebbe az egészbe, így már nincs értelme az egésznek így vezetni se. Ez az oldal, ez meg, és ne arra ugyatok, kik írnak ide. Olá Gergő, vagy Olej, vagy mi a faszon. Ne arra úgy, kb. Óvodából írnak alvószünetbe okos telefonról. Hát ezek milyen emberek? Ezek szerintem a fluorhoz akartak feliratkozni, csak ide basztak föl. Na, lófasz ez az egész, ez egy felszokkodás, ami itt megy. Itt vagytok 28 000-en, mi a gecinek? Nem is értitek, hogy mi ez az egész. Én 4-5 éve követem ezt a gecit, itt olyan emberek beírnak, akik fogalmuk nincs erről az egészről. Ti nektek meg inkább foglalkozni kéne Hunor, meg ilyen faszot. Csemósok vagytok, bazd meg, inkább foglalkozzatok ezzel az emberrel, ki fogjátok nyírni 35 éves korára. Inkább ezen kéne gondolkozni, nem azon, hogy én itt a videóitakat lemásoltam. Apa meg én vagyok fasz, bevallom, mert oké. De ti is itt vagytok, Bartos hivatalos, akkor Bartos István, Bartos Wikipédia, Bartos YouTube, valami 5 oldalatok van. Kinek a nevébe beszéltek? Az ő nevébe beszéltek. Hát az ugyanolyan böszmeség. Meg, hát amit itt beírtatok is egy vicc. Eleve, hogy az ő nevével, akkor mit írtatok, hogy összegzett, hanem... Jó, egy reklám. Ezt nem tudom, mi a reklám. Hát én kitettem a ti linketeket, ha már ez is baj, meg a ti Facebookotokat tettem ki. Most nem azért, de kb. Nálam is nézhettek titeket is, semmi gond nem volt ezzel. Hát én nem tudom, hogy... De bevallom, ebben hibáztam, én nekem se így kellett volna, de hát most már ezt nem tudom visszacsinálni, de YouTube-on a második figyelmeztetést, amikor küldtétek, az nálam az egy kicsit kicseszte az is a biztosítékot. Hát miért nem lehetett azt mondani, basszátok meg, hogy akkor tényleg én írtam egy privát üzenetet, arra kellett volna válaszolni. Ez egy szar volt, hogy rögtön ez a csesztetés, meg rögtön valaki csinált valamit, már le kell rombolni, nem tudom. Nem azért, mert nem fontos ez az oldal, én át is adom nektek, ha írtok, de ez vicc volt ez az egész, ahogy elkezdtétek. Hát, rohadjak meg, még mondanák, nem is tudom, mit akartam még. Úgyse fog eszembe jutni, amit nem mondtam el, de szerintem nagyjából el volt minden a sajnos, amit akartam mondani.